magyar vagyonkezelő ZRT-től nemrégiben kaptuk meg használatra a Bezsilla villa épületét itt Gödöllőn, ami a 15 év kihasználatlanság után rendkívül rossz állapotban van, és ennek a felújítására gyűjtjük a pénzt, hogy a gyerekeknek egy olyan közeget tudjunk biztosítani, ahol megfelelően tudjuk az ő nevelésüket folytatni, ahol jól tudnak játszani, ahol van erre elég terük, és ahol jól érezhetik egyszerűen magukat. Nagyon fontos dolog az, hogy főleg a saját házunk tája környékén ilyen jó ügyeket támogassunk, úgyhogy én ezt mindig szem előtt is tartom. És Bezsilla villának a felújítása, ez egy pontosan ilyen cél, úgyhogy nagy örömmel tettem eleget ennek a meghívásnak. Kaptunk egy felkérést, Equikom kapott egy felkérést, hogy részt vegyünk a mai focitornán. 3 mérkőzésünk volt, sajnos 2-szer vereséget szenvedtünk, egyszer pedig győzedelmeskedtünk. Az Equikom cégvezetőjeként nagyon fontosnak tartom, hogy részt vegyünk ilyen és ehhez hasonló rendezvényeken. Nagyon bízom abban, hogy a gödöllői cserkész csapat nagyon sok felajánlást kap, és megkezdheti működését az új villában, amit ugye, ha jól tudom, is fel is kell először újítaniuk.